Úgy érzem, hogy nagyon sokat köszönhetek dr. Pataki Gergőnek, mert profinált mindenhez. Hát szeretném tőled megkérdezni, hogy egyáltalán hogy jutottál el idáig, hogy ezt megcsináld, és a véleményedet az egész műtétről, vagy erről az egész történetről. Nekem 3 éve kezdődött nőni valami a mellembe. Ezt eleinte nem foglalkoztam ezzel, mert nem is zavart, igazából nem is látszódott. És úgy teltek az évek, a hónapok, és úgy eltelt 1,5-2 év, és utána kezdtem érezni, hogy valami nyomít bent a mellemben. Aztán elmentem dokihoz, meg ilyen, legelőször a biológia tanárral kérdeztem meg, hogy ő neki mi a vélemény erről. Azt mondja, hogy ez csak ilyen hormonális változások, korral jár, 15 éves voltam, 16. Jól nem is foglalkoztam vele, aztán egyre jobban zavart, hogy csúnya volt. Tehát engem zavart. Mindig a felső testemmel akartam kiívni magamnak a tiszteletet, meg azt mondják, hogy hú, jól néz ki. Aztán utána egyre jobban zavart. És akkor elmentünk egy dokihoz, és megmutatta neki anya. Tehát anya mondta, hogy kezdjünk valamit vele, mert látja, hogy zavar. És ő beajánlotta a Pataki doktor úrnak. Elmentünk hozzá, és mondta, hogy ezt meg kell műteni. Tehát mikor eldöntöttük a szüleimmel, hogy akkor megműtetjük, akkor teljesen egy véletlen folytán kerültünk a doktor úrhoz, és akkor meg voltak az első vizsgálatok, és már megnyugodtan tudtam, hogy jó kezekben vagyok. Meg volt minden ultrahang, eredmények, és mondta, hogy meg kell műteni. És bíztam a doktor úrban, láttam a profi, és szerencsére a műtét is jól sikerült. Az eredménnyel mindannyian elégedettek vagyunk. És az én esetem az különösen speciális volt, mivel én futballozom magas szinten, és pont úgy kell bekalkulálni, hogy a 1 hónapos szünetben. És el is döntöttük, meg is volt az időpont, megműtettük, de semmi fájdalmat nem éreztem, a regenerálódása volt 4 hét, addig nem csináltam semmit, tehát buli meg ilyenek nem mehettek, vigyázni kellett rá nagyon, de egy visszagondolva tényleg megérte.